Szervusztok, kedves vállalkozó kollégáim! A legközelebbi online Profit Club összejövetőnkön arról fogunk beszélni, hogy mely számokat kell ismerni egy vállalkozás tulajdonosának ahhoz, hogy kézbe tudja tartani a vállalkozását. Nagyon érdekes kérdés lesz, hogy honnan lehet ezeket a számokat előbányászni. Vajon csak a saját kockás füzetedből? Esetleg a saját magad által szerkesztett Excel táblából? Vagy van más megoldás is? Mit jelent az, hogy főkönyv? Hogyan kell olvasni egy főkönyvet? Hogyan kell a főkönyv alapján összeállítani egy mérleget, egy eredménykimutatást? Milyen mutatószámokat lehet belőlük alkotni? Mire jók ezek a mutatószámok? Hogyan fogjuk nem csak a saját számainkat megismerni, hanem a konkurencia számait is? Izgalmas lesz. Március 18-án 17 órakor kezdünk. Mindenkit szeretettel várunk. Szervusztok!